nagyszüleinknek minden szovjet mintára kellett tenniük. Erre már készen állt egy erre jól kiképzett, megalkuvásra, árulásra kész vezetőgárda. A túlzott iparosítás, a mezőgazdaság visszaszorítása, a torz gazdaságpolitika az országot lehetetlen helyzetbe sodorta. Akik szót mertek emelni ellene, azokat deportálták, bebörtönözték, de sokan kényszerültek az ország elhagyására is. Törvénysértések és koncepciós perek kegyetlen időszaka volt ez. Illyés Gyula egy mondat a zsarnokságról. Hol zsarnokság van, ott zsarnokság van. Nem csak a puskacsőben, nem csak a börtönökben, mert zsarnokság van az óvodákban, az apai tanácsban, az anya mosolyában, abban, ahogy a gyermek idegennek felelget, tányérban és pohárban, az van az orrban, szájban, világban és homályban, szabadban és szobában. De akkor hol rontottuk el? Hiszen 23-án még mindenki mosolygott és énekelt. 1956. október 23-a kedd volt. Verőfényes, kora őszi nap. Délután 10 000-nyi budapesti egyetemista indult el a Petőfi szoborhoz. Egyre nőtt a lárma. Zúgott, tombolt az utcán a tömeg. 48-as dalokat harsogott mindenki. Zászlók lengtek, piros-fehér-zöld lobogók. Szenzációs híre a szabad nép! A kormány mégis engedélyezi a diákok ülekezését a BEM szobornál. Tessék csak, tessék! Tessék! Tessék csak, tessék! Az országban nőttől nőtt a feszültség. Az értelmiségiek, a diákok nagy imrét, az igen népszerű politikus támogatták. Miniszterelnök is lett, de egy év múlva leváltották, mert túlságosan demokratikus elveket vallott, és a független, szabad Magyarország kikiáltására törekedett. Az emberek eleinte titokban, majd egyre erősebben követelték vissza Nagy Imre miniszterelnökségét. Sinka István, üdv néked ifjúság! Üdv néked ifjúság! Üdvözlég magyar nép! Kilángban és vérben születtél meg újra. Három nagy éjszakán, vad ágyú dörgésben. Melyik nép írta fel mostanában nevét így, hogy aranyat adott kezébe Isten újja? És mely nép beszélt így önmaga nevében, mint angyal, mikor harsonáját fújja? Bús igájának fájára írja hát, s mint annyiszor a megsárgult ezer évben, vérrel és vassal tanítja zsarnokát. Virágzásban, észben, pénzben, gazdagságban, szegénységben olcsók lettünk. Hatalmasnak felelősség, elesettnek kötelesség, szövetkeznünk. Életben az igazságot, igazságban az életet dicsőítjük és megvédjük. Harctalan harc némaságban, rádióaktív éjhalálban nem élhetünk. Erőszaktól mentes zajban, ezernyelvű zűrzavarban elveszhetünk. Életben az igazságot, igazságban az életet dicsőítjük és megvédjük. Életben az igazságot, igazságban az életet.